Ez itt nem ország. Ez itt egy kifosztott lakás, ahol a tolvaj még mindig bent van. Ahol a jövőt eladták stadionért. Ahol a hazugság nem botrány, hanem politika. Ahol egy rohadt konzultáció többet ér, mint a tanár fizetése. Ahol a diák csak akkor számít, hogyha kusban van. Ahol a kormány kemény, de csak a szegényekkel. A szegényen csattan az ostor. Ha gazdag, meg csak röhög a pezsgő fölött. Ez nem vezetés. Ez uralkodás. Ez nem kormány. Ez maffia. És aki ezt még mindig védi, az vagy haszonélvező, vagy már nem is ember. Ébredj fel!